Volt egyszer, hol nem volt, volt egy ország, Magyarország. Az első nagy háborút követően egy új vallás született ott. A totemizmus egy kései változata, amely egy madarat imádott. A kultusz a magyarok ősmítoszában gyökerezett, amelyben e nép ősanyját madár termékenyítette meg, aki így nemzette a tiszteletre méltó Árpád-házi uralkodó családot, amely Magyarországon uralkodott a kora középkorban. Egyesek szerint a dinasztia valójában évezredekkel ezelőtt az űrből érkezett, és földi bolyongásaik során a madár vezette őket az ígéret földjére, a Kárpát-medencébe. Mivel ez volt az a föld, amely az 1920-as Versailles-ban megkötött, megrendítő békediktátumból eredően javarészt elveszett, a kultusz, mint egy önvigasztaló ritus kezdett el terjedni az ifjak között. Turul madár száll, sehol meg ne vár. Vidd el a mi üzenetünk, lesz még magyar nyár. Lesz még kikered Kolozsvár felett. Hol elpusztul a madárinkról a holló sereg. Száll, turul madár száll, sehol meg ne vár. A sebesség századának hajnalán a magyarok népük keletkezésének 1000 éves ünnepségeit tartották, és emlékművet emeltek birodalmuk nagyszerűségének. Megalkották Európa legnagyobb madárszobrát. Ám néhány évtized múltán az első nagy háború eredményeképpen nagyszerűség összeomlott. És az erős érzelmek, a gyász, elégtétel és bosszú ideje következett el. E felforgató időkben a madárhívők parázsvitákat folytattak arról, hogy a turul vajon valódi madár-e vagy sem. Végül a Magyar Ornitológiai Intézet igazgatója egy létező madárfajként, kerecsensólyomként azonosította be. Ugyancsak ő volt, aki a madárgyűrűzést bevezette szerte az országban, hogy minden egyed számon tartható legyen. Elpusztul a határunkról a holló sereg. A madarak bűvöletében élve a magyarok mindig is a felemelkedésre vágytak. Turul madárszáj, Egyszer azt hallották,
hogy az új világban egy légballon hadtestet alakítottak. Ezért aztán a sebesség századának hajnalán elkészítették a saját légballonjukat, amelyet Turulnak neveztek el mitikus madaruk tiszteletére, amelytől hitük szerint mindannyian származtak. Ez volt a magyarok számára a legelső alkalom, hogy a levegőbe emelkedhettek 1902. május 1-én. Követünk hullótolla üzenetünk, sapkánk mellett fehér tolla, mintha írott levél volna. Mondott parancs, írott levél, Pozsony népe jobb sort remély, Várad népe, Kismárk népe, Borostyán még nyit a télbe. Turul madárszáj, sehol meg ne állj. Egy évvel később azonban felszálláskor erős nyugati szél támadt, és légballonjuk tragikus balesetet szenvedett, amelyben annak egyik utasa halálát lelte. De a magyarok nem adták föl a reményt. Néhány évtized múltán, az ország nagy keresztre feszítését követően egy óceán átrepülést szerveztek, hogy tudassák a világgal azt az igazságtalanságot, amelyet érzésük szerint hazájuk elszenvedett. A Daily Mail újság tulajdonosa, Radamer angol lord $10,000 támogatta a repülőutat, és azt javasolta, hirdessék világszerte a tervet Igazságot Magyarországnak néven. Ezt fel is írták egy repülőre, amellyel 2 pilóta útnak indult 1931. július 15-én a kanadai Harbour Grace légikikötőből. A repülés sikeres volt. A pilóták rekordot döntöttek, viszont az őket ünneplő tömeg hiába várta az igazság érkezését fővárosukba. A gépnek ugyanis elfogyott az üzemanyaga, és 50 kilométerrel korábban kényszerleszállást kellett végrehajtania, pontosan annak a falunak a határában, ahol 3 évtized múltán a nagy illiberális államférfi született. A megalázó béke idejében egyetemi hallgatók megalapították a Turul Szövetséget. Egy bajtársi egyesületet, amelynek előképe a német egyetemisták hasonló szervezete, a Burschenschaften volt. A sajátjukat viszont, mint mondták, magyar gondolattal, érzülettel és szellemmel töltötték meg. Amolyan egyetemi hadseregként tekintettek magukra, és a madár imádata jeléül sapkájukat annak tollaival díszítették, ami aztán néhány éven belül országos divattá vált.
erősen hittek az irredenta mozgalomban, amely visszaállíthatná országuk régi dicsőségét. Létszámuk a második nagy háború idejére 40 000-es nagyságúra duzzadt. Elkötelezett híveivé váltak egy keresztény nemzeti antiszemita ideológiának, a szegedi gondolatnak, amelyet Szeged városában dolgoztak ki a Tanácsköztársaság idején az ellenforradalmárok. Egyik fő hittételük a hátba támadás volt, amely a háborús veszteségeket a kommunisták és a zsidók számlájára írta. A szegedi gondolat fontos része volt az akkori kormányzó Horthy Miklós ideológiájának, ő maga is a turulreptetés nagy kedvelője volt. A Madár egy másik követője, a szegedi gondolat főideológusa, a kormányzó miniszterelnöke, Gömbös Gyula is, a mozgalom nagy támogatója és tiszteletbeli tagja volt. Egyben egy Il Duce nevű tanító nagy csodálója is. Arra biztatta az ifjúságot, hogy vegye kezébe a sorsát. A madárimádók ezt komolyan vették, és a tettek mezejére léptek. Rendszeres antiszemita tömegfelvonulásokat szerveztek az egyetemeken, követelve mindazok számának és kinézetének szigorú szabályozását, akik nem a madár vérvonalából származtak, megverve és megfélemlítve minden hallgatót és tanárt, akit idegenszívűnek tartottak, és általában mindenkit, aki nem tűzte sapkájára a madár szent tollát. Mocskos zsidók! Auschwitz! Hey! Palesztina! Hey! Hey! Palesztina! Később közülük sokan a Nyilaskeresztes párt tagjaivá váltak. Ők szintén a madár bűvöletében éltek. De aztán egyszer csak valami borzalmas történt. Kárpát szent vércére zúgva száll, A turul tolla lehult. a magyar turul madár. Azóta is minden magyar keresi. Egy évtizeddel a tornyok leomlása után, a 2 harmadkorában, hirtelen sokan úgy vélték, megtalálták.
és közülük számosan visszaszerették volna adni a madárnak, hogy így gyógyítsák a traumát. Mások magyar boltokat, üzleteket nyitottak, amelyekben a madár szent képével díszített tárgyakat, ruhákat, ékszereket, étkeket és italokat, evőeszközöket és edényeket, különböző zászlókat és lobogókat, és mindenekelőtt órákat árusítottak, hogy ez utóbbiak emlékeztessék használóikat, hogy a feltámadás pillanata elérkezett. Néhányan úgy vélték, ők a kiválasztottak és az erekje hordozói. Ezért megjelölték magukat a madár képével, amelyet testükre tetováltattak. És a keresés folyton folyvást tartott. Jöjj, kurul madár, Magyarország rosszul jár, édes kurul madár, téged hazád visszavár. Még nem egy napon az akkori idők egyik vezére, a nagy illiberális államférfi végül megtalálta. Édes kurul madár, téged hazád visszavár. Ő nem vadászott a madárral, a labdarúgást viszont nagyon kedvelte. Ezért egy stadiont épített közvetlenül a saját háza mellé. Jöjj, jöjj, kurul madár, Magyarország rosszul jár, édes kurul madár, téged hazád visszavár. Az építkezés közben pedig végül rábukkant az elveszett tollra, amelyet aztán az ország földrajzi közepébe szállíttatott. És föléje fölállíttatta a kultusz totemoszlopát. Azt kívánom minden magyarnak, legyen füle a hallásra, és olvassanak a jelekből. Hölgyeim és uraim, a Turul őskép a magyarok ősképe. Beleszületünk akárcsak a nyelvünkbe és történelmünkbe. Az őskép a vérhez és a szülőföldhöz tartozik. Magyarország rosszul jár, édes kurul madár, téged hazád